Halló? Halló, Tom? Jack? Jack, mi az? Légiriadót fújtak a Fehérházban. Túl későn hívlak. Nem, de ahogy... Csak itt néhány órával előbbre járunk. Jól vagy? Minden rendben? Nem mondhatnám. Segítségre van szükségem. Írjak egy frappáns kis beszédet, az minden problémát megoldana. Ha így gondolnám, nem téged hívnálak. Nézd, Jack. Sajnálom, hogy kihagytam a legutóbbi kampányt, de lásd be, őrület volt. A szavazók is azt gondolták. És talán valóban az is volt. Most viszont megint indulnom kellene a szenátusba való újraválasztásomért, de az emberek már nem adatkoznak. Illetve adnak ők, csak nekem nem a pénzük kell. Valahogy kiégtem. Nincs mit mondanom nekik. Szállj ki az egészből, bűnbarlang az egész, önimádóknak és önjelölteknek. Szállj ki a buliból, amíg lehet. Bár csak tehetném. De most képtelenség. Ugyan, az ember mindig így érzi. Ez is része a problémának. Akkor vegyem úgy, hogy meghívtál? Természetesen. Ülj fel az első gépre és gyere át. Ez ugyan nem a Fehérház, de itt legalább szükség van rád. De jó, hogy eljöttem. Nem kellett volna meghívnom. Fantasztikus! Oda néz, megint ott van. A középkor valahogy itt ragadt ezen a sziklán. Az idő meg csak haladt tovább. Na tessék, már is kezdi. Ez ő, ráismerek. Mindig lelkes, mindig készen áll minden alkalomra a legmegfelelőbb csokorszóvirággal. Mintha mindenki az ő véleményét lesné. Mintha az egész világ csak egyetlen óriási sajtókonferencia volna. De ki tudja, nem kizárt, hogy nincs is más. Csak ez a közéleti személyiség. Lehet, hogy az elmúlt 20 évben csak hülyítettem magam. Kerestem az igazi embert az állarc mögött. Közben pedig könnyen lehet, hogy az állarc maga az ember. Egyszerűen bámulatos. Meghiszem azt. Ennek a fickónak mindig minden bámulatos. De miért gonoszkodom vele állandóan? Talán csak a rossz előérzet beszél belőlem, hogy ez a látogatás balul fog elsülni. Nem mondhatnám, hogy az életem mostani szakaszában épp Jack hiányzott. Köszönöm, de remekül meg vagyok nélküle is, az 50-esek jó krízisével. Már is olyan távol vagyok Washingtontól, amilyen távol csak lehetek. Köszönöm. Helyben vagyunk. Ez az, ami annyira zavar benne. Miközben ugyanezért szeretem is. Az államok, az egész kóceráj. Az ártatlansága lehet, hogy számító politikust akar, miközben csak egy ártatlan ember. Tipikus amerikai, nem tud hazudni, mindent komolyan gondol. Volna kedved itt megállni és körülnézni. Hát itt volnánk. Ez Mont Saint-Michel. Na, mit szólsz? Gyönyörű. Van egy forradalmi ötletem, mi lenne, ha itt átvágnánk? Az ingoványon át? Igen, ahogy elődeink tették, 100-200 és ki tudja még hány száz évvel ezelőtt. Te akartál minden áron körülnézni. Na gyere! Lehet, hogy a te őseid ezt csinálták. De bennem egy csepp francia vér sincs, ha csak a szüleim be nem csaptak. Liv Ullmann, Mensátor Magdolna. Sam Waterston, Szakácsi Sándor. John Hurd, Kőszegi Ákos. Szellemi barangolás.
Zene Philip Glass. Fényképezte Carl Cassis. A film Fritjof Capra a Fordulópont című regénye alapján készült. A forgatókönyvet írta Floyd Byers és Fritjof Capra. A filmet rendezte Pern Capra. Jó így? Akkor csinálunk ma valamit? Gondoltam, befejezem a könyvem. Mindig egy új könyv, én meg halálra unom magam. Miért? Hol van Roman? Nem tudom, hogy hol van, és nem érdekel, hogy mit csinál. Én most veled akartam együtt lenni. Nem kellett volna eljönnöm, mehettem volna apával is. Ugyan, hogy mondhatsz ilyet? Ülsz itt begubozva ezen a középkori szigeten, és naphosszat csak olvasol. Szerintem fogalmat sincs, mi zajlik körülötted. Tök mindegy, hogy hol vagy, akár a Marson is lehetnél. Járj el többet itthonról, találkozzál emberekkel. Helyes, majd fogok. Ebből elég. Szia. Végleg Franciaországba költöztél? Micsoda? Azt hittem, sehol nem tudsz élni, csak New Yorkban. Például mi van a színházzal? Örökre feladtad? Nem, inkább fordítva történt. Manhattanben ma azok élnek, akiket az ingatlanok érdekelnek. Vagy bármilyen más üzlet, tülekedés. Tudod? Más volt fiatalon, amikor a barátaimnak és nekem is fontosabb volt a munka, mint a befektetés, és a barátság, mint az érvényesülés. Aztán meg jött a tartásdíj, az adóhivatal. Megtagadták tőlem, hogy felneveljem a saját kölykömet, viták, bíróság. Egy csapásra vége lett az álmodozásnak. Amikor 72-ben Nixon felszállt arra a gépre, azt hiszem mindannyian feladtuk a harcot, nem? Az üzlet lett minden, átvette a hatalmat, márpedig, ha egyszer elhatároztad, hogy nagyban csinálod az üzletet, öregem, jobb, ha felhagysz az erkölcsi meggyőződéseddel, vagy egész életedben hány ingerrel küszködhetsz. Már megint a régi lemez, hogy elvesztettem az erkölcsi tartásomat. Pusztán attól, hogy a rendszeren belül maradva próbáltam változtatni bizonyos dolgokat. Nem, dehogy. Kicsit túl személyesre vetted a dolgot. Én magamról beszéltem, hogy nekem lett elegem az egészből, érted? Tudod, sok embert ismerek, akik még durvább helyen dolgoznak, mint te, és semmi bajuk. Épek, egészségesek, nem depressziósak, élvezik az anyagi javaikat. Nekem azonban ez egyszerűen nem ment. Nem tudtam kezelni. Konfúciusz szerint a menekülés 39 fokozata közül a legjobb a szökés, úgy, hogy megszöktem. Tehát itt vagyok Franciaországban, ahol magam lehetek. És még mindig azt hiszem, Franciaország az a hely, ahová érdemes a világtól elvonulni és gondolkodni. Úgyhogy maradok. Azt hiszem. De az is lehet, hogy nem. Olyan ez az egész, mint valami elvarázsolt kastély. Mondd, miért hívtál ide? Lefogadom, hogy nem véletlen. Biztos volt valami terved. Ezt én is nyugodtan elmondhatom rólad. Őszintén szólva csak arra gondoltam, hogy itt talán megtalálnád azt a különleges elemet, ami annyira hiányzik ma a világból. Hát igen. A tervezés. A perspektíva. A perspektíva, Jack. A halottakat a városfalán belül a házak között helyezték el. A halál az élet szerves része. Természetes módon kapcsolódik hozzá.
Itt Mont-Saint-Michelen nincs elég hely a halottak eltemetésére. Ezért minden 10. évben kiássák a csontokat, hogy az új halottakat is eltemethessék. Az itt élő hit szerint a csontokra még szükség lesz az utolsó ítélet napján, így a közeli csontkamrában helyezik el őket. Na hát ez ízléstelen. Imádom a temetőket. Hátul a templomban találhatók a szentek földi maradványai. Milyen maradványok? Földi maradványok, mint például egy letört körömdarabka, vagy esetleg egy hajtincs. Mondd csak, hogy akarod kormányozni ezeket az embereket, hm? Látod, ez jó kérdés. Volt egy olasz miniszterelnök közvetlenül Mussolini előtt, és megkérdezték, nehéz-e az olaszokat kormányozni? Micsoda, hogy nehéz-e őket kormányozni? Nem, dehogy nehéz. Csak fölösleges. De azért az esti hírekben nem ezt mondtad. Nem. Csak örökké erre gondoltam. Talán épp ezért vesztettem. De mondd, tényleg azt hitték, elélnek a csontjaik az utolsó ítélet napjáig? Ne felejtsd el, hogy ők úgy tekintettek az utolsó ítéletre, mint ami bármely órában bekövetkezhet. Akárcsak mi. Nem mondanám, számunkra mást jelent ez a fogalom. Egészen mást. Mi úgy látjuk, mint valami törést, durva otromba beavatkozást az időképünkbe, mint az atombomba. Ők viszont ezt tekintették végső kezdetnek, nem a vég kezdetének. Nem volt óra, nem ismerték a mechanikus időt. Téltől nyárig, hajnaltól szürkületig, húsvéttól minden szentekig mérték, és mindez az utolsó ítélet felé haladt. Ez volt az egyetlen ok, amiért éltek. Az utolsó ítélet volt számukra a megváltás, mint neked például a vasárnapi alvás. Az idő szent volt. Reggel és este megkongatták a harangokat, nem mindig ugyanabban az időben. Az akkori korszak ritmusa teljesen eltért a miénktől. Szinte elképzelhetetlen mai szemmel. Kicsit korán érkeztünk. A szentek sosincsenek egyedül. Tessék? A szentek sosincsenek egyedül. Mindig, amikor itt vagyok, ehhez hasonló gondolatok jutnak eszembe. Hónapokig, évekig tart, míg kibogozom, mit jelentenek. Elolvastad valaha is a könyveket, amiket küldtem? Nem. Megmondom őszintén, nem. És te elolvastad egyetlen beszédemet is? Mondd. Igen, megpróbáltam, Jack, de tudod, a koncentráló képességem nem a régi. Hát igen, az enyém se. Valahogy már semmihez sincs türelmem, csak ami egészen konkrét. A versektől meg összezavarodom. Hát igen, a politika, az mindenkit összezavar. Beleértve azokat is, akik csinálják. Azt viszont tudom, mit jelent, hogy a szentek soha nincsenek egyedül. Igen? Mit? Ez a szakmám lényege. Elnézést. Bocsánat. Mert egy politikus és a saját nézetei közé több minden ékelődik. Legalább 2 lobbycsoport, fél tucat mikrofon. Senki sem külön sziget. Minden ember a kontinens része, a szárazföld egy darabja. Ezért hát sose kérdezd, kiért szól a harang. Mert érted szól. Olyan érzés, mintha felülről árgus szemekkel figyelnének, nem? Szó, ami szó. Elég kicsinek érzi magát az ember. Igen, ez is volt a cél. Hogy a szellem és a test egyaránt átérezze a saját kicsinségét, sőt, törpeségét, és azt, hogy mindenki megfosztott az önálló léttől. Ez az érzés, hogy valahol mind egyek vagyunk, már eltűnt. Viszont cserébe szabadok lettünk, és ez azért valami. Hát nem tudom. Nem tudom, megérte-e? Nem vesztettünk-e többet, mint amennyit nyertünk? Manapság mindenki csak magával törődik. Írtam is erről egy verset, azzal a címmel, hogy a kövek beszélnek, de én hallgatok. Viszont legalább szabad vagy. Te azt gondolsz, és azt teszel, amit akarsz. Annak a nyomorultnak, aki felcipelte ide a köveket, semmi beleszólása nem volt az életébe. Indulj csak egyszer a választásokon, rögtön szerényebb leszel. Eldöntik helyetted, hogy miről beszélj, mikor, hova menj. Azt is eldöntik, mi az, amit mondhatsz, és mi az, amit tilos mondanod. Ott aztán lőttek az egyéniségnek. A saját nevüket is elfelejtik az emberek. Talán te túl okos vagy nekik.
Igen, egyszer egy tévériporter mondta ezt nekem. Mire fel? Dühösen kifakadtam, hogy az emberek butább elnököt akarnak, mint amilyenek ők maguk. Mert hogy azok kevesebb bajt okozhatnak. És azt is mondtam, sokba kerül nekünk ez a cinizmus. Ezt mondtad a tévében? Igen. Akkor mégsem vagy annyira okos. Menjünk be itt. Ja. Tessék. Nézd csak, na mit szólsz? Ez a szerkezet még ma is tökéletesen működik. Holott az újkor előttről származik. Igen, de ez az idő egészen más, mint amiről az előbb beszéltünk. Hajnaltól szürkületig, ünneptől ünnepig, nem? Ez teljesen más. Ez maga a mechanikus idő. Hát persze, hogy az. Olyannyira az, hogy néha azt gondolom, ez az óra testesíti meg az ember első igazi szakítását a természet világával. Ön nem osztja a véleményemet? Asszonyom? Az óra jóval több ennél. A világ mindenség modellje lett. Aztán összetévesztették a modellt a valósággal. Mindenki úgy gondolta, a természet nem más, mint egy hatalmas óra. Nem tekintették élőszervezetnek, hanem gépnek. Ez az, ezt próbáltam elmagyarázni ennek a süketnek. Pontosan szóról szóra. Talán fel is ismeri a barátomat. Jack Edwards. És ön pedig? Sonja Hoffman. Igen, mintha hallottam volna már a nevét valahol. Talán a több száz hírösszeállítás valamelyikében. Jack volt az egyik jelölt az amerikai előválasztásokon. Mintha valami rém lenne. Tudja, én nem szavazok. Az amerikaiak többsége nem szavaz. De azt tudom, hogy ön kicsoda. Tessék, tudja, ki vagyok? Hát azt kétlem. Ön Thomas Harriman, a költő. Igen, valóban az vagyok, de várjunk csak, hadd próbáljam megérteni. Ön felismer engem, a költőt, akinek legutóbbi kötetét alig néhányan olvasták, viszont nem ismeri fel ezt az ember Jack Edwardsot, aki majdnem az Egyesült Államok elnöke lett. Úristen, micsoda értékek, mondja csak, mivel foglalkozik? Én tudós vagyok. És a tudósokkal is megesik néha, hogy verset olvasnak. Én most szinte más se teszek, szabadságon vagyok, a féle kutatói szabadságon. Valaha fizikus voltam, és Amerikában éltem, sőt, valaha szavaztam. És férjnél is volt? Elkeserítő, amit mond. Miért van az, hogy értelmes emberek, mint ön is, nem szavaznak? Talán éppen önök, a politikusok teszik olyan nehézzé a szavazást. A legtöbbjük által hangoztatott nézetek, bármiről is legyen szó, olyan ósdinak és mechanikusnak tűnnek, mint ez az antikóra. Ezt meg hogy kell értenem? Ha erre érdemben akarnék válaszolni, vissza kellene nyúlnom egészen Descartesig, ha még tudja, ki ő. Hogyne? Lenni vagy nem lenni? Gondolkodom, tehát vagyok. Ó, hát persze, én is jártam iskolába. Descartes volt végül is a szülőatja annak a szemléletnek, amely a világban nem látott mást, mint egyszerű órát. Ez a mechanisztikus látásmód uralja mind a mai napig a világ szemléletét, és nekem úgy tűnik, különösen a politikusokét. Mechanisztikus? Van ilyen szó egyáltalán? Mechanisztikus, mechanikus, mechanika, igen, van ilyen szó. Mechanisztikus, mintha a természet úgy működne, mint egy óra. Az ember csak szétszedi, apró darabokra bontja, egészen le az alapokig, amit könnyű megérteni. Elemzi, majd újra összeteszi a részeket, és már is érti az egészet. De hát nem éppen ez a tudományos gondolkodás, Miss Hoffman. Komolyan, amit mechanisztikus világképnek hív, nem az a tudományos módszer lényege? Ön szerint? Szerintem nem, de jobb szeretném, ha a fizikus mondaná el a véleményét, Jack. Jól van, bocsánat. Kérem, folytassa. Nézze, bizonyos értelemben igaza van, kedves... Jack, szólítson csak Jacknek. Igen, Jack, bizonyos értelemben igaza van. Csak hogy nem mindig létezett ez a szemlélet, Descartes előtt más volt. Amikor ismertette újszerű tanait, robbanásszerűen hatott, forradalmi szakítást jelentett az egyházzal, hisz azt mondta, nincs szükségem a pápára, hogy megmondja nekem, hogyan működik a világ. Megmondom én magam. A világ az én szememben nem más, mint egy gép. És aztán valahogy annyira elbűvölték az óraszerkezetek, hogy az órát használta metaforának mindenre. Azt mondta, nem látja be, miért lenne más az emberi test, mint egy gépi szerkezet.
Az egészséges ember olyan, mint egy jól működő óra. A beteg ember pedig olyan, mint egy rossz szó. Ez a hasonlat persze ma már kicsit sántít, de akkor működött, nem? De méghozzá olyan sikere volt, hogy a tudósok arra a meggyőződésre jutottak, hogy minden élőlény, növény, állat vagy ember valójában nem más, csak egy gép. Veszélyes téveszme. De mindenhová begyűrűzött, művészetbe, politikába. Nem tudom, igaza van-e. A legtöbb ember azt se tudja, ki volt Descartes. Bocsánat, de egyszerűen képtelen vagyok követni önt. Pedig szeretné? Ha megtenné, hogy félperces médiafalatokat gyárt, azzal könnyebben boldogulna. Nagyon vicces. Rendben van, akkor mutasson rá, mi az, amit nem értek. Tulajdonképpen mi a baj Descartes-tal? Baj Descartes-tal? Semmi baj sincs vele, ellenkezőleg. Azt gondolom, hogy Descartes nagyszerű volt. Szerintem Isten áldása, hogy volt egy Descartes, de azóta megváltoztak az idők. Új felfogás kell az élet megértéséhez. Vegyük például ezt az inga szerkezetet. Már rég nem használják, és mi lépett a helyére? Egy egészen apró kis kvarckristály. Ezekből a fantasztikus kézzel kovácsolt kerekekből pöttönyi kis mikrocsipek lettek, kisebbek, mint a hüvelykujjam körme. A modern tudomány fényévnyi távolságra került a mechanisztikus világszemlélettől. De önök politikusok, mintha leragadtak volna ennél a szerkezetnél, még mindig az inga ritmusára jár az agyuk. Folytassa, Szonya, abba ne hagyja. Ki tudja, talán most meg lesz az a hiányzó kis mozaik, amit mi, amilyen buták és gyarlók vagyunk, mindvégig hanyagoltunk. Tessék, már megint a mozaikok, a részletek. Mi másban gondolkodhatnánk? Az összkép részekből áll. Vagy tud ellenpéldát? Hát, vegyük a népesedési problémát. Nem oldhatjuk meg, ha a születésszabályozás különféle módjait vizsgáljuk, elszigetelten. Kutatások egész sora bizonyítja, hogy a leghatékonyabb születésszabályozási forma nem a tabletta, hanem gazdasági és társadalmi növekedés. Csak ez fogja csökkenteni a nagycsalád iránti vágyat. Igaz. Tudják-e, hogy manapság minden áldott nap 40 000 gyerek hal meg? Elégtelen táplálkozás vagy más megelőzhető baj miatt. Minden második pillanatban. Most és most. De hát ezeket a rövid gyermekéleteket nem szabad elszigetelten nézni. Ezek részei az egész rendszernek, ebben benne van a gazdaság, benne van a környezet, mindenek fölött pedig benne vannak a harmadik világ adósságai. Ezt hogy érti? Az őrült költekezés nem azokat sújtja, akiknek külföldi bankszámlájuk van, vagy akik a hibás döntést hozták, hanem azokat, akik már eleve hátrányos helyzetben voltak. 3 éve Nyerere elnök feltette a következő kérdést. Muszáj a gyerekeink életével fizetnünk adósságainkért? A kérdésre a gyakorlat adta meg a választ. És a válasz sajnos igen volt, mert amióta megkérdezte, kisgyerekek százai és ezrei haltak meg a harmadik világban, fiatal életüket áldozva kormányaik adósságáért. További milliók pedig még mindig a kamatokat nyögik, alultáplált testükkel és szellemükkel. Vagy vegyük Brazíliát. Tudják például, hogy az Amazonas folyó menti őserdőből egy-egy futballpályányi területet írtanak ki másodpercenként? Most. És miért? Hogy visszafizessék az államadósságot. Állatokkal és telekspekulációval. Arra sincs idejük, hogy eladják a kivágott fákat, inkább felgyújtják. És ezekben a lángoló erdőkben keresendő a magyarázata annak, hogy mi okozza a föld felmelegedését, a melegházhatást. És közben pedig mi óriási vagyonokat költünk fegyverkezésre. Érti? Nem lehet egy globális probléma egyetlen elemét különvenni, elszigetelten vizsgálni, megpróbálni megérteni és megoldani. Hogynem, mindig meg lehet javítani egy kis részletet. De az a következő pillanatban tönkre fog menni, ha egyszer azzal, amihez kapcsolódik, nem törődünk. Mindent meg kell változtatni. Együttesen és egy időben. A céljainkat, az összes intézményünket, az értékeinket. Olyan, mintha összebeszéltek volna. Mióta ismerik egymást? Mi ez, valami csapda? Na jó, hagyjuk.
Igaza van, a problémák valóban összetettek, de a módszereink is azok, amelyekkel meg tudjuk közelíteni őket. Kommunikáció, adatbázis, technológia, már is megvannak az eszközeink, amikkel a problémákat kezelni tudjuk, még ha bonyolultak is. Maga Candid, az örök optimista. De hát mondja, ön nem látja, hogy ezek az új technológiák gyakran több kárt okoznak, mint amennyi a hasznuk? Az orvostudományban például hatalmas volt a technológiai fejlődés. Persze ezzel párhuzamosan a költségek is megugrottak, tehát az egész a gazdagok lett. A közegészségügyben pedig nem állt be lényeges javulás, noha épp etéren drámai javulást lehetne elérni, ha mondjuk az étkezési szokásokat megváltoztatnák. Ehelyett azonban a szakemberek azzal foglalkoznak, hogy műszíveket gyártsanak. De gondoljunk csak bele, ha több élelem lenne, ha jobban működne a mezőgazdaság, nem lenne szükség rá, hogy kiírtsuk az őserdőket, csak hogy több hely legyen a szarvasmarháknak, és még több hús a világnak, miközben pontosan tudjuk, hogy ez a húsfogyasztás a szívbetegségek egyik fő oka. Akkor nem kéne annyit költenünk műszívekre. És még sorolhatnám, ezek mind-mind csak példák, hogy minden összefügg. Jó, tegyük fel, hogy igaza van, és hogy valóban minden mindennel összefügg, ahogy mondja. De azért valahol akkor is el kell kezdeni. Az igazi politikai kérdés az, hogy hol kezdjük el. Ott, hogy változtatunk azon, ahogy a világot nézzük. Ön még azt keresi, hogy melyik az a kis darab, amit elsőként ki kéne javítanunk. Még mindig nem látja, hogy minden probléma ugyanabba az irányba mutat. Válságot jelez, méghozzá egyetlen mindenre kiterjedő válságot, az emberi szemlélet válságát. Hát ez kiváló. Közeledik a világ vége, és ön szerint csak szemléleti válságról van szó. Már elnézést, de nekem ez túlságosan elvont. És mindaz, amit a modern orvostudományról mond, az a sok kritikai megjegyzés. Jó, lehet, hogy az orvosgyerek beszél belőlem. De azért azt el kell ismernie, hogy a mechanisztikus orvostudomány elég sokra vitte. Igen. Egy bizonyos pontig. De azért az, hogy próbálják meggátolni egy betegség mechanizmusait, az még nem gyógyítás. Ez ugyanaz, mint a politikában, csak fogják a problémákat és áttolják máshová. Mondd csak, hajlandó vagy nekem segíteni ebben a vitában, vagy benne hagysz a pácban? Benne hagylak a pácban. A pácban hagylak. Rendben. Igen. Egy ember elmegy az orvoshoz, mert fájdalmai vannak. Visszatérő eperohamok gyötrik. Az orvos eltávolítja az epehólyagot, mire megszűnnek a fájdalmak. Mondhatja erre azt, hogy ez az orvos nem rendelkezik a megfelelő szemlélettel, hisz az órának csak a selejtes részével törődött, és azt is kidobta. De valójában a betegnek megszűntek a fájdalmai, jobban van, és az óra is újra ketyeg. Tehát az orvos szemlélete működött. De ki mondja, hogy minden, ami működik, jó is a rendszernek? Ugyan már, Szonya, ez nem becsületes érvelés, és különben sem alkalmazható a politikára. Ami szintén emberekre épített rendszer. Annak a művészete, hogy hogyan kell egyetértést teremteni egyes célok elérésére. Ha a kitűzött célokat sikerül elérni, az emberek elégedettek. Ha pedig nem, akkor nem. Ilyen pofon egyszerű. Ha működik, akkor jó és kész. Amikor egyszer azt fejtegetted, miért nem működik a politika, ugyanezeket mondtad, meg persze azt is, hogy a politika a lehetetlen elérésének művészete. Mondd, te kinek az oldalán állsz? Az övén, ez nyilvánvaló. Egyrészt, mert okos, másrészt, mert jó, és mert 100-szor vonzóbb. Jack, szeretnék visszatérni a rendszerekhez. Az imént becstelennek nevezett. Nem. Mindegy, térjünk vissza a betegünkhöz. Mondjuk, hogy kint van az epehólyag, és megszűnt a fájdalom. De mi a helyzet a stresszel, ami a betegségét kiváltotta? Mert ha a stressz megmarad, több mint valószínű, hogy újra beteg lesz. De ha a szokásait, az étkezését megváltoztatta volna idejekorán, és sportolt volna valamit, meg lehet, hogy soha nem fejlődött volna ki a betegsége. Egy kis egészségügyi felvilágosítás sokkal olcsóbb lett volna, mint az epeműtét, és mindenképp kevésbé fájdalmas. De a mi rendszerünk nem ért máshoz, csak a beavatkozáshoz, és nem törődik a megelőzéssel. Elnézést, ha az előbb durva voltam, de mindezt egyetlen filozófusra kenni, aki vagy 300 éve halott, nem gondolja, hogy ez túlzás? Sőt, szélsőségesség? Nem. Feltéve, hogy igazam van. Nézze, nekem nem az a célom, hogy elítéljem Descartes gondolkodását, hanem hogy felismerjem a korlátait. Nem vitatom, hogy rendkívül hasznos volt 300 éven át úgy szemlélni a világot, mint egy gépi szerkezetet. De ma ez a szemlélet nem csak hogy helytelen, egyszerűen káros. A világ teljesen új szemléletet követel tőlünk. Hogy van az az idézet? Őrültség volna, ha a társadalom egy új korszakban is a régi eszmékhez ragaszkodna. Ahogy az is őrültség volna, ha egy felnőtt abba a ruhába akarna belebújni, amit gyerekként hordott. Thomas Jefferson.
Talán mégsem olyan őrültség. Nem tudom, Szonya. Ez az új világszemlélet lehet, hogy csak valami ezredfordulós őrület, a szellem bitus tánca, ahogy közeledünk a 2000. évhez. Nem, ezek súlyos dolgok. Az egész emberiség eltűnhet egyetlen gombnyomásra. És mindent beszennyezünk magunk körül. Földet, levegőt, vizet. Ez a víz például tisztának látszik, de valójában nem az. Semmi nem az. A La Manche csatorna a világ egyik legfertőzöttebb vize. Hamarosan az osztrigát, amiről híres ez a vidék, tilos lesz fogyasztani. És a szennyezettség nem is akármilyen, radioaktív. Egy közeli atomerőmű fertőzte meg a vizet. Igen, erről is olvastam. A politikusok is olvasnak, és tudnak, sőt, gondolkodnak ezekről a dolgokról. Én például minden nap. Csak nekünk más a függőségi rendszerünk. Ott is minden mindennel összefügg, ahogy mondja, csak másképp. Tegyük fel, hogy igaza van. Hogy mindenben igaza van. Pusztítják az őserdőket, vegyszerekkel tömik az állatokat, a marhahús tönkreteszi az egészséget, a túl sok legeltetés a szántót. Tegyük fel, hogy mindez valóban így is van. Szóval az egészség védelmében és még 1000 mások miatt a marhahúsfogyasztást megadóztatom. Ahogy a dohánytermékeket is megadóztatjuk, hogy korlátozzuk a fogyasztást. Micsoda nagyszerű ötlet. Szív- és rákkutatást végezhetnénk a jövedelemből. Persze, és közben 50 lobbista dörömbölne az ajtómon, a hústermelők politikai akcióbizottságai ömlesztenék a pénzt az ellenfelem kampányába. És állandóan csöngene a telefon, mert szenátorok, kormányzók és képviselők hívogatnának a hústermelő államokból. De rendben van, Szonya, tegyük fel, hogy az önkedvéért mindezt vállalom. Ahogy Sam Rainbow mondta, az embernek néha meg kell tennie valamit, egyszerűen azért, mert úgy helyes. De ha még mindemellett megtámadnék néhány fegyverkezési programot, és kikelnék a savas eső ellen, és sikra szállnék egy törvényjavaslat mellett, ami több pénzt követel mondjuk a napenergia ügyének, tudja, mi történne? Csúfos vereséget szenvednék a választásokon, minden pénzt az ellenfelem kapna. Egy csoportok mind összefognának ellenem, hogy kitúrjanak, és nem is hibáztathatnám őket. Ha valaki előbbre jár, mint a kora, a közvélemény ilyen durván reagál. Úgyhogy azt teszem, amit mindenki más, a legkisebb képviselőtől az Egyesült Államok elnökéig. Kiválasztok néhány fontos témát, már amit én fontosnak tartok, az ön egészéből egy részt, és nem tágítok, addig nyomom, amíg valami eredményt el nem érek. A többi dologban pedig várok. Egy helyben topogok, vagy engedek. Adok-veszek. Már megbocsásson, de pontosan ezért nem szavazok. Végig erről beszéltem. Eléri, hogy az emberek kevesebb marhahúst tegyenek, de ugyanakkor, hogy a farmereket támogassa, megveszi a többletvajat és ártámogatást kínál. Ha így nem kaptunk szívrohamot, majd ön tesz róla, hogy amúgy kapjunk. Abban egyetértünk, hogy nem keverednénk annyi vitába egymással, ha nem apróznánk el mindent. De tudja, van valami kicsit félelmetes, sőt, mondhatnám kegyetlen ebben az ön szigorú elméletében. Már elnézést, de ön lesz az a valaki, aki megmondja minden egyes embernek, mi a jó neki, például egy farmernak, hogy célok, amelyekre a családja generációk óta törekszik, helytelenek, és aztán bezárja a boltot? Ugyan. Lehet, hogy az egész napunk egyéni érdekek hajszájában telik, de legalább a kormány mintha tudná, hogy mik az emberek szükségletei, vagy amit annak vélnek. Nézze, a világ sokkal gyorsabban változik, mint az emberek felfogása róla. De egy jó politikus elérhetné, hogy ez ne így legyen, hogy közelebb kerüljenek egymáshoz, hogy tudjunk, hogy tájékozottak legyünk, hogy átérezzük a felelősséget. Egyébként az emberek úgysem bíznak már a politikusokban. A legutóbbi választáson mindössze 50% szavazott. Igen, valóban csak a lehetetlen politikájával lehetne visszaszerezni őket. Micsoda kitűnő kampányszöveg. Hol voltál, amikor szükségem volt rád? Én megszavaznám. Hű, már is van egy költőszavazatom. A lehetetlen politikája. Erre talán még én is szavaznék. Fantasztikus. Adjuk a költőjéhez az összes tájékozott, de nem elkötelezett, ám de középkori szigeten élő nők szavazatát. Győzelmet szimatolok. C'est génial, on est chez Freddy ici, ouais, c'est génial, on va faire une fête. Ah, fais plus fort. Oui, ton seul, il arrive, vite, viens. Miért lettem ettől dühös? Valószínűleg, mert bánt, hogy a fiatalok fütyülnek ránk. Hogy nem hisznek bennünk.
És nincs is rá másokuk, hogy higgyenek, mint az, hogy ők is lesznek öregek. Azt se tudják, hová csöppentek. Azt hiszik, ez a régi idők mozia, pedig ez a terem nagyon is modern. Ma mindenkinek megvan a maga kínzókamrája, csak észre se vesszük. Erre is azt mondja, hogy a szemléleti válság tünete? Lehet, hogy egy kicsit mind vonzódunk a halálhoz. Izgalmas téma, de az is lehet, hogy az emberek csak egyszerűen szemetek. Ön szerint erről is nyilván Descartes tehet. Én meg se tudom nevezni, ki a hibás. Ez maga az emberiség története. Hát azt nem tudom, Descartes tehet róla, de azt igen, hogy Francis Bacon volt a legfőbb bíró első Jakab király boszorkánypereinél. Akkoriban nők millióit kínozták vagy vetették mágiára, mert népi gyógymódokat alkalmaztak. Krisztus előtti istennőket bálványoztak, egyszerűen azért, mert mások voltak. Én magam is feltehetően mágián végeztem volna. Nem gondolom, hogy Bacon metaforának szánta, hogy a természetet meg kell fékeznünk szabad mozgásában, és szolgálatra kell kényszeríteni, mint egy rabszolganőt. Sőt, még azt is mondta, hogy a tudósoknak az új mechanikai eszközök segítségével ki kell erőszakolniuk vad rabszolganőből a titkait. Mit szól ehhez? A természet nőneműsítéséhez? Mintha a természet is csak boszorkány volna. Igen. Igen, azt hiszem, különösebb túlzás nélkül állíthatom, hogy ez a terem a szemléleti válság újabb bizonyítéka. De hát ez a terem már jóval előbb létezett, mint Descartes vagy Bacon. Erőszak és kizsákmányolás mindig volt, függetlenül attól, hogyan értelmezzük a világot. Persze mindannyian szeretnénk hinni, minden más volna, ha másképp szemlélnénk a dolgokat. De hát a modern tudomány, a technológia, meg az üzlet mind pontosan azt tette, amit Francis Bacon prédikált. Halálra kínozta a természetet. Átvettük a régi patriarchális szemléletet, amely szerint a férfi az úr. Nem tudom, Szonya, hadd kötekedjek egy kicsit. Vajon tényleg annyit gyilkoltuk volna a világot, mint ahogy mondja? Attól függ, hogy mivel hasonlítjuk össze. A jégkorszak például sokkal többet ártott, nem? És ki mondja, hogy a természet nem tudja mindezt kezelni? Mindannyian halálra vagyunk rémülve az elvékonyodó ózonrétegtől, de közben csak vagy 10 éve kezdtük el tanulmányozni az ózonszinteket. Szóval lehet, hogy ezek a lyukak az atmoszférában mindig is léteztek, amióta világ a világ. Nem lehetséges? Lehet, hogy a természetnek megvan a maga gyógyító mechanizmusa, csak mi nem tudunk róla, és akkor nem kizárt, hogy az ultraibolya sugarak körüli hisztéria sem több, mint hisztéria. Szó szerint ezt mondták a németországi erdőkről alig néhány éve, és nézze meg, mi történt mára. A fekete erdő fáinak több, mint a fele a halálán van. Ezt most már nem lehet tovább csűrni, csavarni, túl nagy a kockázat. Vegyük például ezt a szigetet, lelassult körülötte a dagály, ki tudja miért. Lehet, hogy az öbölbe szort szemét gyülemlett fel, de ugyanúgy meg lehet, hogy a sok vegyi anyag váltja ki ezt a hatást. Tavak halnak ki, egész óceánok válnak szennyezetté a kezünk nyomán. Termőtalaj, folyók, tavak, erdők, mind mérgezett, halott. Minden olyan gyorsan meg tud változni. Az ember kezében a természet törékennyé válik, és az esőből sav lesz. Mindennel egyetértek, csak miért kell mindezt patriarchálisnak titulálni? Szálemben nők kiáltottak ki nőket boszorkánnyá, és Phyllis Schlafly is nő, aki azt írta, hogy Isten legnagyobb ajándéka az emberiségnek az atombomba. Ezek mind nők. Miért nem elég annyit mondani patriarchális helyett, hogy rossz, akár férfi, akár nő csinálja? Éppen elég példa akad mindkettőre. Persze lehet, hogy ön is azt hiszi, ezeket a nőket agymosásban részesítették, a férfiak. Miért ilyen ironikus? Nézze, 2 alapvető elem uralja ma a világot. Az egyik a férfi, agresszív, rámenős, stb. A másik a nő, lágy, gondoskodó, kedves, amit akar. Amit én állítok, az az, hogy volt idő, amikor ez a 2 elem szimbiózist alkotott. De mára a férfiak olyan eszközöket, olyan szörnyű fegyvereket hoztak létre, mind intellektuális, mind fizikai értelemben, melyek ezt az egyensúlyt végérvényesen kibillentik. Képesek voltunk mechanisztikus eszközöket adni hatalomvágyó, patriarchális gondolkodású emberek kezébe. Maguk férfiak elvesztették a józan eszüket. És én, meg maga, meg ő, mi vagyunk mind az áldozatok. Hát mondja, miért olyan nagy ügy a nőknek is adni némi lehetőséget?
Válasz helyett inkább azt javaslom, menjünk ki innen. Ez a hely rossz hatással van a kapcsolatunkra. Nézze, Szonya, ne haragudjon, nem akartam megsérteni az előbb, de... Tudja, én csődöt mondtam, mint férj. Így ezzel kapcsolatban kicsit érzékenyen reagálok. Mint költő éhezem, tanárnak pedig rossz vagyok. Jack sem úszta meg a korával járó válságot, noha megvan a felesége. Nem tudom, talán ön lát itt valami kapcsolatot. Ön például mit csinál? Mi hozta a világnak távoli pontjára? Hát, nézzük csak. Tudós vagyok. Még mindig, bár most eljöttem. Talán végleges szabadságra. Ez hogy történt? Meguntam, hogy az amerikai hadügyminisztérium használja fel a munkámat. Fizikus vagyok. Az egyetlen nő a tanszékünkön, és az első norvég, aki kvantumfizikával foglalkozik. A szűkebben vett szakterületem a lézer. Akkoriban az volt a feladat, hogy egyre rövidebb hullámhosszú lézereket tervezzünk. Minél rövidebb a hullámhossz, annál hatékonyabb a lézer. A végcél az volt, hogy létrehozzuk a röntgenlézert. És egy nap váratlan felfedezésre jutottam, ami, mint később kiderült, nagyban előmozdította a röntgenlézer kutatást. Nos, aki ilyen jót tesz a tudománnyal, azt cserébe busásan megjutalmazzák. Én is kaptam több vonzó ajánlatot. Először Párizsból, aztán Amerikából, és szépen el is fogadtam őket. Nagy boldogan dolgoztam Bostonban. Egy szép napon azonban kiderült egy véletlen folytán, hogy a kutatási eredményeimmel csúnyán visszaéltek. Tudják, én mindig azt tartottam szem előtt, hogy milyen orvosi célokra lehet felhasználni a munkámat. A lézerrel holografikus képeket készíthetünk sejtekről, molekulákról. Annyi izgalmas kérdésre választ kaphattunk volna. Még arra is, hogyan képződnek a rákos sejtek. Ehelyett azonban az történt, hogy az ötletemet kicsit továbbfejlesztették. És felhasználták a csillagháborús programban. Azt hittem, beleőrülök. Át kellett értékelnem mindent a szakmámmal kapcsolatban. Na mindegy, szóval röviden... Emiatt és egyéb okok miatt egyszerűen fogtam magam és eljöttem. Mik voltak az egyéb okok, ha szabad kérdeznem? Gondolom hasonló tapasztalatok, mint amilyenekre ön tetszett. Ott hagytam Bostont, és végül itt kötöttem ki. Egy nap csak úgy ide látogattam, Párizsból, és rabul ejtett ez az egész. Állandóan visszajártam. Voltak hetek, amikor a viharok távol tartották a turistákat, és ez az egész sziget csak az enyém volt. Azt kezdtem vizsgálni, hogy az a speciális tudás, amit az atomnál kisebb részecskékről szereztem, hogyan befolyásolja a világlátásomat, és úgy érzem, hogy van, illetve, hogy lesz mit mondanom, amikor letelt itt az időm. Azt persze nem tudom, hogy lesz-e valaha a részletekből koherens egész, de ilyesmiken gondolkodom a reggeli sétáimon. Ezek közül a mai valami okból önökhöz vezetett. Minden áldott reggel átvágok a szigeten, az időjárástól függetlenül. Próbálom megérteni a nyelvet, amin beszél. A kövek beszélnek, de én hallgatok. Igen, valami ilyesmi. Ez ugye versidézet? Talán, nem is tudom, nem érdekes. Ön leszokta írni a gondolatait? Hogyne, szeretném a jegyzeteimet könyvbe foglalni, ökológiai gondolkodás címen, a Cartesiuszi gondolatok ellenpontjaként. Cartesiuszi? Descartes latinul írt, és a neve latinul Cartesius, hát ezért. Érdekes, azt hittem a nevében a kárt a kartotékra utal. Nem, Waldbe, te a kártyára gondoltál. Igen, menükártyára. De hát akkor a neve Menusius lett volna. Azt remélem, hogy ez az ökológiai gondolkodás új perspektívát kínál majd, amely segítségünkre lesz a szemléleti válság leküzdésében. Azt szűrtem le az itt létem alatt, hogy az ökológiai magyarázatoknak egyszerűen több az értelme. A segítségükkel jobban meg tudom fogni a valóságot. Nekem valahogy erőt adnak. A tudás hatalom. Igen, de olyan értelemben, hogy többre teszi képessé az embert. Nem az ósdi, férfiak által kedvelt hatalmi játékokra gondolok. Megint vissza a gonosz Descarteshoz.
Descartes kigondolt valamit, de igazából Newton váltotta valóra az elképzeléseit. Tudományos elméletté alakította, és ezzel hatalommá tette. Isten óvja az embert az egyszerűsítéstől és Newton álmától. William Blake. Ezt nevezem. Blake és ön közt sok a hasonlóság, csak ő 200 éve is versben mondta el azt, amit ön ma és prózában. Gyűlölte Newtont, és vele az egész merev világképet. Egész életét annak szentelte, hogy ennek ellenében teremtse művészetet. Természetesen a maga idejében őrültnek gondolták. Miközben Newtont szinte istenként csodálták. Azáltal, hogy minden fizikai jelenséget az anyagi részecskék mozgására redukált, melyet a gravitációs erők idéznek elő, képes volt arra, hogy a gravitáció bármely tárgyra gyakorolt hatását teljes matematikai pontossággal meghatározza. Ezekkel Newton mozgástörvényei foglalkoznak, és valóban ezek fémjelezték a 17. századi tudományt. Úgy érti, mindaz, amit a gimnáziumban átaludtam, ahogy rendes költőhöz illik, hogy az átfogó négyzetgyöke osztva egy csipetnyi magnéziummal, meg ilyesmi. Nos, a megfelelő kezekben, vagy inkább közegben úgy tűnt, ezek az összefüggések gyönyörűen működnek. Ha? Newton egyenleteit felhasználva ki tudom számítani, és meg tudom magyarázni a dobás minden mozzanatát. A ballisztikus görbétől a víz fodrozódásáig. Ez olyan bravúros teljesítmény volt a maga idejében, hogy matematikai rendszerét azonnal elfogadták, mint az egyetlen helyes valóságmagyarázatot. Mint a természet alaptörvényét. Descartes látomása a világról, mint tökéletes gépről egyszeriben bizonyított tényé vált. És amit ez az embereknek nyújtott, az a tömérdek előny, hogy hirtelen képesek voltak olyasmikra, amikre korábban nem is gondoltak, egyszerűen ellenállhatatlan volt. És persze a régi teóriát, hogy a világ élő szervezet, az új szelek azonnal elsöpörték. Szóval akkor mi a baj Newtonnal? Kate? Hát, ez a kislányom Kate és a barátja Roman. Üdvözlöm. Ez itt Thomas Harriman. Thomas Harriman. Ő pedig Jack... Üdvözlöm. Jack Edwards. Igen, Jack Edwards, jó napot. Jó napot. Mi a véleménye a mamája új ökológiai gondolkodásáról? Hát elmegy. Kate nagyon unja, amikor ilyesmikről beszélek. Igen, mi akkor megyünk is. Örülök, hogy találkoztunk. Mi is örülünk. Igen, én is nagyon örülök. Akkor otthon, szia! Szóval ő is itt él önnel? Kit? Nem, ő most első éves egyetemista, és szünete van. Átmenetileg igen. Itt lakik velem, és halálra unja magát. Igen, a kamaszok mindenütt egyformák, nekem is van 2. És nekem is volt, illetve van 1. Szerintem nem véletlen az időpont, amikor Turner festményeiben megjelent a fény, vagy hogy az impresszionistáknak a fény lett a fő inspirációjuk. A fény, mint jelenség, a fizikusokat is megszállottan foglalkoztatta. Képtelenek voltak maguk elé képzelni, hogyan érje el a napból érkező fény a földet. Tulajdonképpen mi a fény? Ahhoz, hogy megértsük a fény lényegét, először tisztáznunk kell, miből áll az anyag. Úgy tanultuk, hogy atomokból. És mi az, hogy atom? Newton úgy gondolta, az atom apró, szilárd részecske. De a tudósok nem ezt tapasztalták, amikor először megfigyelték az atomokat. Amit ők láttak, az teljesen váratlan volt, sőt, megdöbbentő. Arra gondol, amikor rájöttek, hogy az atomok még kisebb részekből állnak, és hogy ezek az elektronok keringenek az atommag körül? Nem csak erre, hanem hogy az atomok mozgására egy relatíve nagy kiterjedésű üres térben kerül sor. Hát ez az, ami annyira megdöbbentette őket. Kiderült, hogy az atomok főleg üres térből állnak. Mit jelent az, hogy nagy kiterjedésű üres tér? Az atomok épp hogy kicsik. Valóban kicsik, ezért is olyan nehéz elképzelni. Már az atomok is annyira különböznek mind méretükben, mind arányaikban, mind attól, amit megszoktunk, hogy aztán a részecskéiről végképp nehéz megtudnunk, mi az egymáshoz viszonyított távolságuk, vagy méretük. Feltesszük a kérdést. Hány atomot tartalmaz egy narancs? Hogy erre válaszolhassunk, fel kell nagyítanunk a narancsot akkorára, hogy láthassuk az atomokat. Ezt úgy képzeljék el, hogy a narancsot addig kell pumpálni, amíg akkora nem lesz, mint a Föld. A benne lévő atomok ekkor olyan méretűek lesznek, mint egy cseresznye.
Millió és millió cseresznye, szorosan egymás mellé rakva egy narancsba, ami akkora, mint a föld. Micsoda képsor. Egészen beleszédültem. Ahogy a földnarancsot képzeletben igazi narancsá zsugorítottam, és elképzeltem azt az iszonyú zizegést, amit a cseresznyék csapnak. Márpedig ilyen magasban jobb nem elszédülni. Na jó, térjünk talán vissza az atomhoz. Akkora, mint egy cseresznye, és a cseresznye atomban ott az a sok üres tér. De mi van az atommaggal? Minden atomban van egy atommag, nem? És az mekkora végül is, ez a kérdés? Láthatatlan, ez a válasz. Ha akkorára növelnénk az atomot, mint mondjuk egy futballlabda, az atommag még mindig láthatatlan lenne. Ha pedig akkorára növelnénk az atomot, mint egy gömb, ami kitölti ezt a helyet, ahol állunk, az atommag még mindig láthatatlan volna. Na jó, de mi történne, ha akkorára nagyítanánk, mint maga a sziget, amin most állunk? Rendben. Akkor nagyítsuk fel az atomot, a cseresznyét, akkorára, amekkora ez a sziget. Nos, megmondom, akkor az atommag akkora lenne, mint egy apró kavics. Körülbelül ilyen. És az elektronok még annál is kisebbek. Ahhoz, hogy megláthassuk, valahol ott lenn kellene keresgélnünk őket, egészen a sziget szélénél. És köztük semmi más nem lenne, csak üres tér. Hát ez fantasztikus, abszurd. Még abszurdabb, mint a költészet. Tehát, ha jól értem, azt mondja, hogy ha volna egy olyan méretű gömbünk, amiben beleférne ez az egész sziget, az a gömb nem tartalmazna más, csak egy kavicsot és néhány homokszemcsét. Az egész gömbben nem lenne más. Vagyis semmi nem lenne. Üres lenne. Viszont ha ezt a sziklát ugyanilyen üres gömbök alkotják, akkor árulja el nekem. Mégis mitől ilyen szilárd? Miért nem tudok átnyúlni rajta egyáltalán? Mi tartja meg? Igen, miért nem zuhanunk keresztül mindenen? Miért tart meg bármi bármit? Most ugyanazt a nyilvánvaló kérdést tették fel, amire a fizikusok is keresték a választ. Gondoljanak arra, hogy az egész newtoni elmélet olyan dolgokon alapult, melyek láthatóak, vagy elképzelhetőek. Most azonban hirtelen egy idegen és ismeretlen világba csöppentek a fizikusok, ahol a fogalmakat nem lehetett többé képszerűsíteni. És ahogy csatároztak az atomfizika abszurd jelenségeivel, be kellett ismerniük, hogy nem rendelkeznek a megfelelő gondolati rendszerrel, sem a megfelelő nyelvvel, aminek segítségével le tudnák írni a felfedezéseiket. Arra kényszerültek, hogy teljesen új módon gondoljanak végig, radikálisan új fogalmakat. Hogy megértsék, mitől szilárd az anyag. Meg kellett kérdőjelezniük a régóta elfogadott tételeket magáról az anyag létezéséről. És néhány rendkívül nehéz év után kénytelenek voltak elfogadni, hogy az anyag nem létezik úgy, ahogy hittük, meghatározott helyeken, hanem csak azt mondhatjuk, hogy valószínűséget mutat a létezésre. Valószínűséget? Ez meg mit jelent? Mondjuk, hogy meg akarunk figyelni egy elektront. Például ott. Azt nem tudjuk meghatározni, hogy pontosan hol is van, inkább csak annyit mondhatunk, hogy valószínűséget mutat arra, hogy inkább elől legyen. Semmint, hogy a hátam mögött. Vagy hogy inkább balra van, semmint, hogy jobbra lenne. A tudományos nyelvben egyébként soha nem beszélünk tendenciákról, hanem mindig csak valószínűségekről. Úgy emlékszem, óriási összeget szavaztunk meg egyszer a szenátusban néhány fizikusnak, akik olyan szerkezetet ígértek, ami pontosan meghatározza egy elektron helyét. Ezek szerint átvertek? Nem, dehogy. Az is különös ebben az egészben, hogy amikor az ember mérést végez az elektronon, az elektront meghatározott helyen találjuk. De két mérés között nem állíthatjuk, hogy tudnánk pontosan hol is van, vagy hogy ismernénk az útját, a pályát, amit bejárt, amikor egyik ponttól a másikig haladt. Vagyis a mérésnél fogta magát és felbukkant. Igen. Ahogy a munkanélkülű színészek vagy elnökjelöltek, mint például Jack Edwards. Most már elég. Mit szólsz ez? Ez mit szólsz? Jó van, na. Térdem. Te. Hadd próbáljam megérteni. Mérést végez, és az elektron ott van. Felbukkan, ahogy Tom mondta. De két mérés közt nem meghatározható az elektron pontos helye.
Sőt, még azt sem tudjuk pontosan, milyen pályán haladt egyik ponttól a másikig. Hát akkor hogy jutott el innen oda? Valahogy csak mozog, nem? Nem. Úgy érti, mindig ugyanott marad? Nem. Várjunk csak, hát most vagy mozog az elektron, vagy nem mozog. Nem, ez így nem igaz. Nos, akkor kezdik megérteni, mit éreztek a fizikusok. A valóságban ugyanis az elektronok nem mozognak két pont között, de nem is maradnak egy helyben. Ezek valószínűségi rendszerek megnyilvánulásai a térben, egy nagy kiterjedésű térben, és a valószínűségi rendszerek formája az idő során változik, ami az emberi érzékelés számára valóban mozgásnak tűnhet. Jól értem, hogy ezek szerint az elektron egyszerre van ott mindenütt egy hatalmas térben, és amikor meg akarjuk mérni egy mérőműszerrel, egyetlen ponttá esik össze. Pontosan. Minden az atomnál kisebb részecske, legyen az elektron, proton vagy neutron, mindegyik ezt a különleges létformát éli. A valószínűség és a valóság közt. Tehát az atomméret alatti szinten nincsenek szilárd tárgyak. Úgy van, nincsenek. De ha nincsenek szilárd tárgyak az atom alatti szinten, akkor hogy lehetnek akárhol? Ez a fantasztikus, hogy egy ilyen pofon egyszerű dolgot, mint például, hogy ez a kőfal, mitől olyan szilárd, ezt nemhogy megmagyarázni, elképzelni sem tudjuk. Úgy értem, nem lehet a szokott megjelenítő eszközökkel megértetni. Matematikai egyenletek persze mindig vannak, de egyszerűen nincs rá metafora. De hát hogy lehet egy olyan világban élni, amelyben nincs metafora? Akárhogy is, de valami módon meg kell ragadni a valóságot, tehát azt mondjuk, ez a fal szilárd. Jó. Vegyünk egy atomot ebből a gránitfalból, egy szilikonatomot a maga 14 elektronjával. Na most, a valószínűségi rendszerek, mármint az elektronoké, úgy rendeződnek el, mint a burkok. Körülveszik az atommagot. Minden burokban több elektron is van. Na most a burkokon belül az elektronok egyszerre ott vannak mindenütt, képletesen szólva, de a burkokhoz hasonló valószínűségi rendszerek ugyanakkor rendkívül stabilak. Végtelenül nehéz összenyomni őket. Tehát az anyag azért szilárd, mert a valószínűségi rendszereket rendkívül nehéz összenyomni? Ennél jobbra ne is számítson. Ezek szerint mégis jól tettem, hogy átaludtam a fizika órákat. Az a modell, amit a tanár botokból és gömbökből eszkábált össze, az hibás volt, nem? Igen, hibás. Igen, valóban elég gyenge szemléltetés, ugyanakkor senki sem talál ki jobbat. Ha az érzékelés ajtaját megtisztítanánk, minden a maga valójában mutatná magát végtelennek. William Blake. Szóval, Szonya, az élet csupa keringő valószínűségi képlet. Minek a valószínűségi képlete? Kölcsönhatásoknak. Micsoda? Azt próbálom ezzel mondani, hogy ezek a valószínűségi rendszerek nem a dolgok valószínűségei, hanem kölcsönhatások valószínűségei. Látod, Jack, csak ezt próbálta elmondani. Az atomnál kisebb részecskéket gyakran gondolják kis biliárdgolyónak, vagy apró homokszemcsének. De a fizikusok számára a részecskéknek nincs önálló léte. Egy részecske lényegében kapcsolatok rendszere, amely próbál kinyúlni, hogy elérjen valamit, amihez kapcsolódhat. És mi az a valami, amit el akar érni? Az a valami ismét más dolgok összekapcsolódása, és az a más az megint újabb összekapcsolódás, és így tovább, és így tovább. Tudják, az atomfizikában soha nem foglalkoznak semmilyen dologgal. Az anyag lényegi természetét nem a tárgyak hordozzák, hanem a kölcsönhatások. Ez itt egy terc, két hang, mint tudjuk, ez minden harmónia alapja. Meglehetősen különleges a hangulata, nem? Ugyanakkor a hangok külön-külön
Nem adják vissza ezt a hangulatot. Ezek szerint tehát a terc lényege miben keresendő? Ez az a kapcsolatokban. És akkor az a kapcsolat meg, ami az idő és a hangmagasság közt van, adja meg a dallamot. Az adja a dallamot. Vagyis a kölcsönhatásokból zene születik. És a kölcsönhatásokból születik az anyag. Az anyag a szférák zenéje. Ahogy Kepler mondta. És Shakespeare még korábban. Pitagorasz meg még annál is korábban. Ez az elképzelés, hogy a világ mindenség hangok és kapcsolatok harmóniája nem új felfedezés. A fizikusok ma egyszerűen csak bizonyítani próbálják, hogy amit mi tárgynak hívunk, legyen az atom, molekula vagy részecske, pusztán csak megközelítés. Metafora. Az atomméret alatti szinten minden egyetlen véget nem érő láncolat, a kölcsönhatások láncolata. Mint a zenében a hangfüzér. Hát nem gyönyörű? Jó, de azért vannak határok, nem? Úgy értem, például ön és én köztem. Mi ketten két külön ember vagyunk, nem? Ez nem csak illúzió. Vagy az? Vagy ön szerint ténylegesen létezik fizikai kapcsolat ön és én közöttem, és ön és a háta mögött lévő fal közt, és a levegő és e pad közt? Igen. Az atomméret alatti szinten egy cserefolyamat zajlik, folyamatosan cserélődik az anyag, például a kezem és e közt a fa közt. A fa és a környező levegő közt. Sőt, még ön és én köztem is. Úgy értem, részecskék igazi cseréje zajlik. Végső soron, akár tetszik, akár nem, mindannyian egy és ugyanazon szétválaszthatatlan kapcsolatháló részei vagyunk. Hogy magyarázza mindez a fényt? Igen, végre. A fény. A fénynek nincs szüksége közegre, mert ugyan hullámokban terjed, ugyanakkor részecskékként is terjed. A fény egyszerre hullám és részecske? Igen. De a fény részecskéi, amiket fotonoknak nevezünk, különböznek a többi részecskétől. Ők sosincsenek nyugalmi állapotban. Soha nem gyorsulnak fel, és soha nem lassulnak le. Mindig ugyanazzal a sebességgel haladnak, a fény sebességével. És a hullámok sem szokványos hullámok, mint mondjuk a víz hullámai, hanem valószínűségek absztrakt elrendeződései, amelyek hullámformájában terjednek. És amelyek kölcsönhatások összegződései. Pontosan. Akkor értem. Illetve hát persze azért nem értem, de kicsit értem. Legyen világosság. A fényhez hasonlóan még számtalan más nagy energiájú részecske bombázza a Földet. Kozmikus sugarak. Ahogy a részecskék összeütköznek a levegővel, újabb részecskék jönnek létre, amelyek további részecskéket alkotnak és pusztítanak el. Mi pedig ennek a kozmikus táncnak a közepén vagyunk. Az alkotás és a pusztítás örök ciklusában, mindannyian, amíg világ a világ. Shiva Natarai. Hogy parancsolod? Shiva Natarai, a tánc hindu istennője. A hinduk úgy gondolják, Shiva tánca tartja fenn a világot, illetve azt, hogy Shiva tánca maga a világ. Szüntelen energiaáramlás, amely számtalan egymásba olvadó formán halad át. Ez fizika. Nem, ez költészet. Fantasztikus. Nem, komolyan mondom, csodás. Csak az a kérdés, remélem nem bánt meg senkit, hogy mire jó ez az egész, mit kell vele kezdeni? Nem kell vele semmit kezdeni, csak gondolkozni rajta, tűnődni. De előbb menjünk, együnk valamit. Én éhes vagyok. Hogy tehetnek ilyet itt? Hogy tehetnek ilyet akárhol? Ön tehet róla. Tessék? Jó, nem ön, a fizikusok, akik az atombombát csinálták. A szemetelést nem lehet az atombombára kenni. Miért ne? Azóta az egész világ eldobhatóvá vált.
A szemetelés csak a tehetetlenség megnyilvánulása. Az emberek azt mondják, hát most mit számít még az a kis szemét? Az egész úgy is felrobban. Lehet, hogy igaza van. Tíz éve elmentem Hiroshimába. Meg akartam nézni. Elmentem a múzeumokba, és láttam a fényképeket a pusztításról. Elmentem a békeparkba. Megnéztem az emlékműveket. Egy anyát és gyermekét ábrázoló szobrot. Egy másikat, amely egy istennőt mutat papírdarvakba burkolva. És a békeharangot. Aztán láttam egy sírhantot. Vagy 2 méter magas volt, fűvel ültették be, és nem volt rajta semmi díszítés. Semmit nem jelképezett. Csak egy emlékmű. Ez a halom tartalmazta az atombomba áldozatainak hamvait. A földi maradványaikat. Ami csak megmaradt abból a sok ezer, vagy akár sok százezer emberből, férfiből, nőből és gyerekből, akik szénné égtek az általunk nyújtott tudás miatt. Egy villanás, ami elégette, kipusztította őket mind, és a világot teljesen átformálta. És ahogy ott álltam a hamvakból álló sírhantnál, egyszer csak úgy éreztem, itt vagyok szemtől szembe, mindazokkal az áldozatokkal. Nem tudom kimondani. A munkám áldozataival, amit én mint fizikus végeztem. És sírtam. Kiskoromban volt egy játékom az öcsémmel. Feküdtünk az ágyon, és néztük a néma villámokat, és ő megkérdezte, mi az, mire én... Kapaszkodj, ez bomba, most mind meghalunk. Nem szabad, hogy felelőssé tegye magát Hiroshima miatt, Szonya, csak azért, mert ön is fizikus. Nem ön találta fel az atombombát, de még ha ön lett volna is, valaki más döntött úgy, hogy használja, egy politikus. Oppenheimer úgy érezte, vért tapad a kezéhez, és valóban ő volt a feltaláló. De Truman elnök erre azt mondta, mi a fenét képzel ez magáról? Én parancsoltam meg, hogy dobják le azt a rohadt bombát. Még Oppenheimert sem vádolták. A tudósoknak az a dolguk, hogy új ismereteket adjanak, de mi döntjük el, mi legyen velük. Bocsánat, Szonya, csak tréfáltam. Lehet, hogy a szemetelés inkább a szobatisztasággal függ össze. Hm? Nem tudom, esetleg beszéljünk valami másról. Miért van az, hogy a tudósok mentesek minden felelősségtől, szemben a többi foglalkozással? Ránk miért nem vonatkoznak ugyanazok a szabályok, mint például az orvosokra, hogy a tudásunkat nem használhatjuk a rombolásra? Nem hiszem, hogy ez itt olyan egyszerű. Oppenheimer azt mondta, vért tapad a kezéhez. Utólag lelkiismeret furdalása volt. Én is lelkiismeret furdalást érzek a röntgenlézerem miatt. Igenis felelős vagyok a felfedezéseim következményeiért. Hogy lehet, hogy mi sosem érintettük a felelősség kérdését az egyetemen, legalábbis amikor én oda jártam? Soha nem volt szó etikáról, a következmények belső vállalásáról. Soha senki nem is próbálta nekünk átadni azt a bölcsességet, amit az amerikai indián törzsek tanúsítottak. Ők minden fontos döntésüknél a következő 7 generáció érdekeit mérlegelték. Bennünket aztán nem tanítottak rá, hogy így nézzük a jövőt. Nekünk a zárt ajtók mögött elmagyarázták, hogy amit csinálunk, az tiszta tudomány. A mi célunk a tiszta igazság. A mi nemes feladatunk az igazság elérése. Úgy is van, a tudomány épp erre való. Ne legyen olyan szigorú önmagában. Nem, lehet, hogy régen valóban ez volt a tudomány. De ma már alig ha beszélhetünk tiszta tudományról. A tudósok ma nem ülnek a laboratóriumokban, hogy a maguk által legérdekesebbnek tartott témán dolgozzanak. Drága lett a kutatás. A Pentagon adja rá a legtöbb pénzt, úgyhogy ő mondja meg azt is, mi az érdekes téma. Az Egyesült Államokban ma folyó tudományos kutatások 70%-át a hadsereg fizeti. Egyszerűen eladjuk a tudásunkat annak, aki fizet érte. És még csak zavarba sem jövünk. Már meg se kérdezzük, hogy ki a felelős mindezért. Erre ott vannak a felügyeleti bizottságok, én dolgoztam is nem egyben.
A szientológia a tudományos igazságba vetett irracionális hit. Manapság egyre nagyobb tért hódít, pedig veszélyes vallás, de valahogy meggyőzi még a politikusokat is. Érthető, hiszen az emberek látják, hogy a tudósok miféle hallatlan csodák elérésére képesek, mint hogy eljutottak az űrbe, atomokat hasogatunk és bombákat gyártunk. Azt gondolják, hogy a tudósok, akiknek ekkora hatalmuk van, bizonyára nagyon bölcsek is. Így aztán nem kérdőjelezik meg a munkájukat. És átengedik a saját felelősségüket ezeknek a fantasztikus tulajdonságokkal bíró embereknek, akik ugye a tudás letéteményesei. Noha ők is tudják, hogy a tudósok félelmetes dolgokat művelnek a sötétben. Csak csendben remélik, hogy majd vigyázni fognak. Aztán meg a tudósok átengedik az őket terhelő felelősséget azoknak, akik a pénzt adják. Én aztán igazán tudom, mi történik, ha egy tudós egyszerűen átengedi a felelősséget annak, aki fizeti a kutatást, ahogy én tettem a lézeremmel. Majd belepusztultam. Ha valaki aggódik, hogy milyen veszélyeket rejt magában a génsebészet, kihez forduljon? Csak is a tudósokhoz, ők a szakemberek. És kénytelenek vagyunk el is fogadni, amit mondanak, hisz a legtöbbször azt se tudjuk, mi lenne a megfelelő kérdés. A tudománytól nem idegenek a kérdések, hisz a tudománynak magának is mindent meg kell kérdőjeleznie. Ezek a felügyeleti bizottságok néha közmeghallgatásokat tartanak. Kíváncsiak a nyilvánosság véleményére. Egyszer el kéne jönnie. Biztos vagyok benne, hogy mindenkinek csak hasznára válna. Még mindig a választási maraton, nincs leállás. Na, akkor fizessünk. Én fizetek. Nem, azt már nem. ...1968, Chicago. Demokrata tömeggyűlés. A zsaruk szemben a tüntetőkkel, csőre töltött fegyverrel. Én egy pasas mellett állok, akit soha életemben nem láttam, és azt mondom. Na, akkor én odébb állok, mire ő. Ne odébb álljon, inkább álljon közénk. És amilyen hülye voltam, hallgattam rá. Ez az ember Jack volt, aki ma azt hiszem konzervatív demokratának számít, bármi is az. Én akkor megbízásra dolgoztam, még csak tüntető se voltam, csak próbáltam bejutni az épületbe. Aztán a zsaruk ránk támadtak, könygázbombák, meg minden, betörték az orrom, és végül a börtönben éjszakáztunk. Vajon mi lett azokkal az emberekkel? A legtöbb Jacksonra szavazott, a többi meg szépen kiszállt. Én nem így értettem, Jack. A választásoknak vége. Én személyes értelemben gondoltam, mi lett velük, hol élnek, mit csinálnak. Azt nem tudom, de legalábbis Európában a zöldek közé álltak. Békeharcosok, környezetvédők, feministák, a régi diákbal. Igen, mindet a zöldek kapták. De mi lett velük igazából? Ez is bizonyítja, hogy az ökológiai gondolkodás egyre erősödik. Az emberek az összképet nézik. És látják, ahogy mindezek a kérdések szorosan összefonódnak. Visszatért. Na és Gorbacsov? Gorbacsov? Ő is ott volt a chicagói tüntetésen? Mama, azt hittem, azzal a két férfival vagy. Jól hitted, kinn várnak. Szervusz, Roman. Jó napot, asszonyom. Lemegyünk a tengerpartra. Kit, mi a baj? Semmi. Megbántottalak valamivel? Nem, csak nem bírom elviselni, amikor arról beszélsz, mi a baj a világgal, és mi a te új valóságszemléleted. Közben, amit én hallok, és amit gondolok, az, hogy a saját problémáidról beszélsz. Hogy te magad mennyire nem tartozol sehová. Még velem sem tudsz mit kezdeni. Kedve volna most velünk tartani? Tényleg? Gyere, nagyon kérlek. Baj, ha én elmegyek? Nem. Ez a Jack nagyon helyes. Próbálj vele normálisan beszélgetni, ne riaszd el. Két, ez egy nős ember. Se baj, jót tenne neked.
68-ban Richard Nixon megnyerte a fiatalokat. 80-ban és 84-ben Ronald Reagan ugyanezt tette. De az amerikaiak többsége roppant konzervatív. Szerintem egy olyan mély átalakulási folyamatról van szó, aminek még az amerikaiak se fognak sokáig ellenállni. Csak megnézem, mi folyik a tudományban, és ugyanazokat a mintákat látom ismétlődni mindenütt. Ugyanaz a holisztikus gondolkodás, a törekvés, hogy folyamatokat lássunk, ne csak szerkezeteket. Ez alól Amerika se lesz kivétel, mert amikor a tudományban valami elterjed, az mindenüvé eljut, mindig is eljutott, akár tetszik nekünk, akár nem. Örülök, hogy többes számot használt. Azt hittem, már lemondott Amerikáról. Csak nincs valami baja a barátjának. Nyilván rabul ejtették a színek. És hát költő, hivatásos hangulatember. Igaz ugyan, hogy az otthonától távol, de szabad maradt. Úgyhogy... néha irigylem, mert megváltoztathatja a gondolatait, nézeteit, amikor csak akarja. Egy ilyen embert, mint ön például, aki mindent új módon közelít, teljesen szabadon követhet. És ha sikerülne megváltoztatni a Tom eddigi nézeteit, ha meggyőzné őt, ő azonnal nekiülne, és az új eszméit beírná egy darabba, vagy versbe, és az emberek csodálnák a rugalmasságáért. De ön úgy érzi, meg van kötve keze-lába a választók miatt. Valahogy így. Azt akarják, hogy megmaradjak annak a jó öreg konzervatív demokratának, akire szavaztak, és hát az is vagyok. Minden esetre nekem őket kell képviselnem. Nem vagyok a magam ura. Elvben a közakarata dönti el, mi legyen az útirány, és a kormány csak a megfelelő eszközöket szolgáltatja ahhoz, hogy az emberek megkapják, amit kívánnak. Most persze óriási a felfordulás. A problémák olyan összetettek, és olyan rengeteg az átfedés, hogy az ember azt se tudja, hol kezdje kibogozni. De akkor is Thomas Jefferson ugyanolyan nagyszerű elme volt, mint például Newton. Kétlem, hogy a történelem során lett volna jobb államforma. Na és persze semmi szégyelnivaló nincs abban, ha valaki politikus. Számomra ma sem létezik szebb feladat. De a dolgok napról napra gyorsabban változnak. Néhány éve még a melegházhatás csak elmélet volt, és most nem tudunk lépést tartani, de vajon az ön nézetei meg tudják-e ezt változtatni? Hiszen minden, amiről ma itt beszéltünk, már terítéken volt és felismerték. Születtek is megfelelő törvények a környezetvédelemben. A tiszta vízről 72-ben, aztán a tiszta levegőről 15-20 éve, és mégis le vagyunk maradva. Szóval a kérdés, hogy fel tudná-e gyorsítani a dolgokat. Mármint, feltéve, hogy kivárja, amíg az emberek felsorakoznak ön mellé, és hajlandók követni, mert persze minden csak akkor működik. Biztosra veszem, hogy még titkon sem híve az önkényuralomnak, de vajon nem csak egy totalitáriánus rendszer képes-e egy ennyire átfogó rendszert megvalósítani? És hogyan fordítsam le mindezt a politika nyelvére? Vagy nem is lehet? Hogy nézzek a mai beszélgetésre? Csak mint az utóbbi idők legjobbikára, vagy lehet, hogy a segítségével elnök leszek? Jack, ön állandóan programtervet kér. Én megpróbálok önnek egy szemléletet átadni. De önt csak az érdekli, mi a csomagolás. Gyakorlati ember vagyok. Missouriból származom. Azt hittem, a keleti partról jött. Ez csak egy kifejezés. Azt jelenti, mutassa meg. A politikák kifundálása az ön munkája. De azt gondolom, mindaddig, amíg ön úgy szemléli a világot, ahogy most, a régi patriarchális, Descartes-i newtoni lencsén át, nem fogja megérteni, mi is a világ lényege. Önnek, nekem, mindannyiunknak egy újfajta világfelfogásra van szükségünk, és az eddiginél jóval átfogóbb, mindenre kiterjedő tudományra, ami segít bennünket. Van egy új elmélet, most kezd tért hódítani.
Az összes ökológiai fogalmat, azokat, amikről ma is beszéltünk, egyetlen koherens tudományos elméletté kovácsolja. Elneveztük rendszerelméletnek. Az élő rendszerek teóriája. Élő rendszerek? Az összes élő szervezet, beleértve a társadalmi rendszereket és az ökoszisztémákat. Ez az elmélet segíteni fog abban, hogy az élettel foglalkozó tudományból kiszűrjük, ami nem odavaló. Ezek mind az ön saját nézetei, vagy más emberek is osztják őket? Úgy értem, alkalmazták már ezeket bárhol is a gyakorlatban? Nem vagyok-e szélhámos? Értem a kérdést, szenátor. Nyugodjon meg, ez igazi tudomány. És számtalan tudós, köztük nem egy Nobel-díjas professzor vagy kutató évek óta dolgozik ezeken a témákon. Prigozsin, Bateson, Maturana, csak hogy néhányat említsek. Igen, ez tudomány. Csak egészen újfajta. Ahelyett, hogy az egészet kitevő építőelemekre koncentrálna, a rendszerszemlélet azt tárja fel, milyen elvek alapján szerveződik az élet. Ahelyett, hogy minden darabokra vágna, az élő rendszereket úgy tekinti, mint egyetlen egészet. Én csak azt nem látom, hogy lehet a gyakorlatba átültetni ezt a holisztikus szemléletet. El lehet tűnődni a dolgokon, lehet szemlélődni, ahogy Thomas mondta. De ha tenni akar valamit, ha el akar mélyülni a részletekben, mi más marad, mint hogy a dolgokat elemeire bontja? Hogy beszélhetünk értelmesen egy fáról, anélkül, hogy beszélnénk a gyökereiről, ágairól, a terméséről? Nekem nem lenne gond. Még csak meg se kéne neveznem a felsorolt részeket. Egy Descartes-i gondolkodó ránézne a fára, és gondolatban darabokra bontaná. De ő persze nem is értené meg soha, mi a fa lényegi természete. Egy rendszerben gondolkodó viszont ránézne a fára, és látná benne az örökös anyagcsere folyamatot, a fa és a föld és az ég között. Meglátná az éves ciklust, ami igazából csak egyetlen szippantás. A föld teleszívja tüdejét a fák útján, hogy oxigénnel láthasson el minket. Az élet lehelletével, ami összeköti a földet az éggel, és bennünket a világegyetemmel. Egy rendszerekben gondolkodó ember, ha ránézne erre a fára, és megvizsgálná a fa életét, de csak a többi fa viszonylatában, az egész erdőjében, a fában madarak lakóhelyét, bogarak otthonát látná. Ha viszont fogná ezt a fát, és mint önálló lényt próbálná nézni és megérteni, pillanatok alatt megzavarodna attól a millió terméstől, amelyet csak ez az egy fa élete során ad. Nem értené, hogy akkor miért csak egy vagy két új fa fog azokból kinőni. Ha azonban úgy nézi a fát, ha úgy tekinti, mint egy nagyobb élő család egyik tagját, a termés bősége azonnal értelmet nyer. Mert 100 és 100 különböző erdei állatot és madarat fog életben tartani a sokféle termés. Egymásra utaltság. És persze a fa sem tudna egymagában megmaradni. Ahhoz, hogy vizet kapjon a földből, szüksége van a gombára, amely a gyökereinél nő. A gombának meg a gyökérre van szüksége a fennmaradáshoz, és a gyökérnek a gombára. Együtt élnek és halnak. Az élővilágban millió ilyen egymásra utalt kapcsolat van, ahol az egyik életben maradása a másiktól függ és viszont. Az élőrendszerek elmélete úgy tekinti ezt a kapcsolathálót, mint minden élő dolog lényegét. Csak a tudatlanok bélyegeznék ezt az elméletet naívnak vagy romantikusnak. Hisz ez a kölcsönös függőségi rendszer bizonyított tudományos tény. Hogy van kapcsolatháló? Igen. Bár most már nevezhetjük akár magának az élethálójának. Az élő kapcsolatrendszerre alapozott elmélet ugyanis megadja nekünk a választ az emberiség örök kérdésére. Hogy mi az élet? Hát akkor, Szónya, mi az élet? Halljuk. A rendszerben gondolkodók nyelvén szólva a válasz ez. Az élet lényege az önszerveződés. Mi olyan vicces? Mi az élet értelme, asszonyom? Hát az élet, kérem, önszerveződés, érti?
Hát ez szép. Úgy értem, igazán nagyon szép. Akarom mondani, nagyon csodálatosan, fantasztikusan szép, asszonyom. Csak mintha az Alice Csodaországból nyelvén szólna. Lehet, hogy valakivel itt lenn meg tudja magát értetni. Arthur király szellemében tisztelje meg az ünnepet azzal, hogy nem küld el senkit az asztalától. Foglaljon helyet. Szóval mi az élet? Az élet önszerveződés. Hát, ez eléggé fantasztikus. Valóban az. És ráadásul a jelentése is különleges. Mert azt jelenti, hogy egy élő szervezet egyszerre fenntartja, megújítja, és túl is haladja saját magát. Mit jelent itt az önfenntartás? Hát, ez azt jelenti, hogy egy élő rendszert, noha természetesen függ a környezetétől, mégsem az határoz meg. Nézzük például ezeket a sárga rozsmezőket itt a szigeten. Amennyit esik itt az eső, ezeknek egész évben zöldelniük kéne, ehelyett azonban minden nyáron elsárgulnak. Miért? Hát, hogy egy metaforával éljek, minden rozsszál emlékszik rá, hogy Dél-Ázsia forró és száraz égővéből származik. Egyszerűen megjegyzi, és még drasztikusan eltérő éghajlati viszonyok sem tudják megváltoztatni belső működését. Ez az önfenntartás, az önszerveződés. Értem. És mi a helyzet az önmegújítással? Azon mit ért? Gondoljon csak ránk. Mint minden élő szervezet, az ember is állandóan újra alkotja magát, egyre ismétlődő ciklusokban. Ráadásul sokkal gyorsabban, mint azt képzelnénk. A hasnyálmirigy például, tudják-e, hogy a sejtjei nagy részét nap mint nap kicseréli? Ami azt jelenti, hogy minden nap új hasnyálmiriggyel ébredünk fel, és a gyomrunk belső fala is állandóan megújul. És a bőrünk, tudják-e, hogy minden ember bőre egészen hihetetlen ütemben hámlik, sok ezer sejtes sebességgel? És azt tudják-e, hogy a lakásokban található por legnagyobb részét a saját elhalt bőrsejtjeink alkotják? Na, erről már biztos, hogy verset írok. Lakásunkat elborítják az elhalt bőrsejtek. Ugyanakkor azonban, miközben ezek az elhalt sejtek lehámlanak, ugyanannyi sejt osztódik is, és az osztódás útján új bőrt hoz létre. Ez az önmegújítás. Herakleitos azt mondta, az ember nem léphet kétszer ugyanabba a folyóba. Szonya azt mondja, az ember nem foghat kétszer ugyanazzal a kézzel kezet egy másik emberrel, igaz? Igen is, nem is. Noha a sejtjeink legtöbbje állandóan kicserélődik, azért felismerjük egymást. Méghozzá azért, mert a minták, amelyek szerint szerveződünk, mindig ugyanazok maradnak. Ez egyike az élet legfontosabb jellemzőinek. Folyamatos, strukturális átalakulás, és amellett állandóság. Abban a formában, amelyben a rendszer szerveződik. És csak ennyiből áll az élet? Nem, még hátra van az önmagunkon való túllépés, mert az önszerveződés nem csak annyiból áll, hogy az élő rendszerek fenntartják saját magukat, és folyamatosan az önmegújuláson fáradoznak. Azt is jelenti, hogy minden élőlény veleszületett tulajdonsága az, hogy túlhaladja saját magát, hogy a saját korlátait leküzdve, azokon túllépve magasabb rendű formákat hozzon létre. Valahogy az egészből ez a felismerés a legizgalmasabb az én számomra, hogy az evolúció alapdinamikájában nem az alkalmazkodás a fő, a kreativitás. Úgy értsem ezt, hogy az élő szervezetek csak a hecc kedvéért, a maguk örömére fejlődnek, akár kell ez a túléléshez, akár nem, vagy megint tévedek, mint rendesen? Nem, dehogy téved. A kreativitás, a fejlődés alapvető fontosságú eleme. Minden élő szervezet magában hordozza az alkotóképesség csíráját, hogy meglephesse és túlszárnyalhassa önmagát. Hogy például mit alkosson, szépséget? Hogyne, szépséget is. A fejlődés sokkal többet jelent, mint pusztán a környezethez való alkalmazkodást. Hisz végső soron mi a környezet, ha nem szintén egy élő rendszer, amely fejlődik és kreatív módon alkalmazkodik maga is. Akkor most mi alkalmazkodik mihez? Mindegyik a másikhoz, mind együtt fejlődnek. A fejlődés folyamatos tánc, szüntelen beszélgetés. Mi magunk is rendszer vagyunk, s a bolygónk egy másik. Mi nem a bolygónkon fejlődünk, hanem a bolygónkkal együtt. Gondoljon csak bele.
Egészen fantasztikus, óriási hatása lenne, ha csak ezt az egy gondolatot bedobná a politikai köztudatba. Tényleg, Jack, neked ez még jó is lehet valamire, ha újra jelölteted magad. Még persze Szonyának, meg nekem. Azt hittem, azt fogod mondani, a sors keze irányította, hogy ide jöjjek, találkozzak Szonyával, és megismerjem a nézeteit. A kérdés az, hogy mit kezdjek mindezzel. Olyan országból jövök, ahol a világ lakosságának mindössze 6%-a él, de az összes forrás 40%-át felemészti, amitől olyan békések és boldogok vagyunk, hogy miénk a legnagyobb kábítószerpiac is. Tínédzsereink fele kész az öngyilkosságra, minden 5. lány ki is próbálja. Egy rendszerben gondolkodó újra fontolná a nukleáris kérdést. Nyakig ülünk benne, és az atomszennyeződésben. A legfontosabb téma azok közül, amelyeket ön ma említett. A növekedésnek ez a megszállott hajszolása. Ezt valahogy le kell állítani. Én is tudom, és már sokszor meg is próbáltam valahogy napirendre tűzni ezt a növekedési hajszát, a destruktív, sőt patológikus hatásokat, de hogyan fogadtassam el az emberekkel? Mondja meg, mit tegyek, hogyan fogjak hozzá? Tartsa szem előtt a következő generációt. És az azutánit. Mert a nagy hiba az volt, amikor egyszerűen kihagytuk őket a tudományos elméleteinkből és a növekedési terveinkből. Akkor sodortunk minden élő rendszert veszélybe. Csak próbáljon belegondolni. Milyen borzalmas, milyen félelmetes, hogy amit a gyerekeinkre hagyunk örökségül magunk után, az a lehető legpusztítóbb méreg a világon, plutónium. Még a következő generációt is mérgezni fogja, és az azutánit, és az azutánit, ugyanis a plutóniumnak további 500 000 éven át megmarad a szennyezettsége. Soha nem lett volna szabad elhinnünk, elfogadnunk azt a frázist, hogy a tudás hatalom, és soha nem lett volna szabad elfogadnunk, hogy ami jó a General Motorsnak, az csak jó lehet Amerikának. Egyszerűen egy fenntartható társadalomra van szükségünk. Olyan társadalomra, amely kielégíti a szükségleteinket, anélkül, hogy csökkenteni a jövő generációk esélyeit, vagy veszélybe sodorná őket. Azt kérdezte az imént, azt kérdezte tőlem, mit kellene tennie. Én nem tudom, mit kéne tenni, azt csak ön tudja. Én csak azt tudom, hogy nekem mi működött. Az, hogy idejöttem. Nyugton maradtam. És főként, hogy fogtam egy-egy gondolatot, és elejétől a végéig átgondoltam. Ez volt az első igazi lépésem. Hogy elmondtam önöknek, ez volt a második. Ennyivel azért nem lehet megúszni. Miért nem próbál konkrétan tenni is valamit? Például mi lenne, ha nekem segítene? Mi lenne, ha beállna a csapatunkba? Hogy? Mire gondol? Nem tudom, de valami módon a gondolatait be kellene vinni a politikai vérkeringésbe. Azt mondja, a dolog sürgős, és van gyakorlati megoldás. Hát akkor rajta bizonyítsa. Nem mondom, hogy könnyű munka lesz. Csomó hazug dolgot kell majd végignézni, egy csomó ügyeskedést, és meg kell tanulni a kompromisszumot kötni. Olykor meg be kell piszkítania a kezét. Tudja, úgy piszkítom be, ahogy én akarom itt. A saját elefántcsontornyomban, ahol elüldögélhetek, és gondolkozhatok. Ez olyasmi, amit a Jack barátunk, aki örökké a közjavát keresi, no meg a saját érvényesülését. Egyszerűen képtelen felfogni, hogy vannak más emberek is a világon. Olyanok, akik el akarnak menni. A világ végére is, minél messzebbre, annál jobb. Hogy te megengedhez magadnak ezt a luxust, hogy te lehess a vadon magányos kiáltása, ahelyett, hogy egy hang lennél a sok közül, amely megpróbálja túlharsogni a lármát? Nehogy már azt hidd, hogy nem látod pontosan, milyen jó itt. Vagy hogy ne tudnám értékelni ennek a vonzását. És jól tudom, hogy a politikai munka sokkal prózaibb, de... Nézze! Ha nemet mond, inkább nem mondjon semmit, csak gondolja végig. Mikor jön a következő dagály? Hamarosan. Ma lesz ebben az évben a legmagasabb a víz. Menjünk közelebb. Jöjjenek. Tom nyilván kedveli önt. Általában nem szán rá ennyi időt mások gondolataira, igaz? Hát, a tiédre biztosan nem. Nem. Ez nem volt szép. Igen, kedvelem, tetszik nekem. Igen. Iszonyú bátor. Ide jön, elvonul, csöndben marad,
Elhatározva, hogy addig nem mozdul, amíg ki nem süt valamit, amit megoszthat néhány ilyen félnótással, mint te meg én. Tudja, sok ember tervezget ilyesmit, de kevesen vannak, akik meg is valósítják. Lehetett volna, hogy ide jön, mindent elolvas, de mégsem sül ki az egészből semmi. Az elszigetelődés csak úgy önmagában félelmetes dolog, Jack. Szóval klassz. Mint ahogy te is az vagy. Bátor dolog volt tőled, hogy végighallgattad. Csalódtam volna benned, ha nem ezt teszed. Bántott volna. De tudod, Jack, megmondom őszintén, nem vagyok róla meggyőződve, ha beerőszakolnád egy washingtoni irodába, jót tennél vele. Sőt, azt is megkockáztatnám, éppen az a hely, ami nem neki való. Mi ütött beléd, mondd? Igazad van. Nem vagyunk csoportterápián. Amikor jön a dagály, akkor itt mindent ellep a víz. Igen. A legelőket beleértve. Különleges bárányfajta lehet, amelyik képes itt legelni ezen a sós füvön. És egyáltalán hogy nőhet itt fű? Ha egyszer nem lehet trágyázni, nem lehet megművelni. Nem lennék meglepve, ha kiderülne, hogy a helyi lakosok szeretik a sós hús, mert ebben ők is benne vannak. Igen. A tenger, a bárány, a fű, az emberek. Kérdezted tőlem, mit sző a homár odalent? Aranycsápjaival. Azt mondom neked, a tenger tudja a választ. Azt kérded, kire vár az acídia? Mire vár átlátszó harangjában? Azt mondom, várja az idő múlását, ahogy te is. Azt kérded, kit zár ölelő karjaiba a nagy tömlős alga. Figyeld meg! Figyeld egy adott órán, egy adott tengerben, amit ismersz. Kérdezel az agyarasztszett veszedelmes agyaráról, és én a válaszomban elmondom, milyen az, amikor az a nárvál szigonnyal a mellében meghal. Tudni szeretnél a jégmadár tolláról, ahogy megremeg a déli partok tiszta forrásaiban. Én azt mondom, a tenger bölcs, és tudja, hogy az élet az ő gyémántos árjaiban oly végtelen, mint a homok, megszámlálhatatlan és tiszta. A bérvörös szőlőszemek közt érlelt idő a héjat keményé tette és fényessé, és fényt borított a medúzára, megoldozta csomóit, és hagyta, hogy zengő szálait fonja, ahogy aláhulnak igaz gyöngy bőség szarujából. Üres háló vagyok csupán, amely előbbre tart a sötétben, bak emberi szemnél, a tapogatózó ujjaknál, melyek háromszöghöz vagy a narancs félénk gömbjéhez szoktak. Jártam körbe én is, mint te, fürkészve a végtelen csillagot. És éjszaka a hálomban csupaszon ébredtem. Nem volt ott semmi. Csak egy kis hal, amit csapdába ejtett a szél. Pablo Neruda. Pablo Neruda! Mi jut erről eszébe? Jártam körbe, fürkészve a végtelen csillagot. Ön nem ezt csinálja, Szonya? Éjszaka a hálómban csupaszon ébredtem, hát nem ugyanezt csinálja. Fogja a hálóját és kiveti ezekre a végtelenül messze távoli helyekre, mint a kvantumelmélet és élőrendszerek tana. Nem jött még rá, hogy az egyetlen dolog, ami a hálójába akad, mindig csak saját maga. Csak egy kis hal, amit csapdába ejtett a szél. Hol vannak a többiek a rendszerében, Szonya? Azok, akiket szeret? Eszembe jutnak a turisták, akiket annyira lenéztünk. Ők talán nem olyanok, mint a kis csapdába ejtett halak. Az is lehet, hogy nekik ez az egész még elviselhetetlenebb, mert nem tudják szavakkal kifejezni. Szóval mondja meg, Szonya, hol vagyunk mi a rendszerében? A húsvér emberek az értékeikkel, a vágyaikkal, gyengeségeikkel. És hol az ön helye mindebben, Szonya? És hol van Kité? A tudósok metaforái megmondják nekünk, mik az élet belső mechanizmusai. Kompjúterekkel vagy órák. A politikusok megmondják, milyen létforma lenne a legjobb. De én
Ugyanolyan lealacsonyítónak érzem, akár egy rendszerhez hasonlítanak, akár egy órához. Mert az élet nem tömöríthető. Jön egy csapat ember, hozza a szavait, hogy megváltoztassa a világot, aztán jön egy másik csapat, más szavakat hozva, hogy ők is megváltoztassák. Felőlem csinálják, nekem egyre megy. Csöppet sem érdekel. Olyan, mint az évszakok változása. És ön valóban tetszik nekem. Imponál a félénk bátorsága. És az, hogy a világ jobbításán fáradozik, igazán nagy szükség van rá. És az én Jack barátom is imponál a hülyeségével, hogy elhiszi magának, ő akar az Egyesült Államok elnöke lenni. Ami pedig engem illet, rám se kell hederíteni. Őrült vagyok. De egyet mondok. Az életet érezni kell. Az életet érezni kell. A szavak ebben nem segítenek, az mind csak magyarázat. Még a legjobb szándék mellett is mellé fogunk, ha elfelejtjük, hogy az élet sokkal több, mint az önök vagy az én korlátolt elméleteim, amelyeket róla alkotunk. A világegyetemet belülről kell átérezni, már értem. Mert ön segített. És szeretem. Téged is szeretlek. Mindkettőtöket. Víz! Ez aztán a nap! Micsoda nap! Hát, ha már menni kell, jobb, ha most megyünk. Miért nem maradnak inkább? Nem is tudom, miért nem jön inkább ön? Minden esetre köszönöm. Köszönöm. Ne köszönjön semmit. Csodás nap volt. Nem bírom a búcsúzást. Talán hamarosan találkozunk. Kérem, gondolkozzon az ajánlatomon. És majd mondja meg, milyen magasra szökött a víz? Miért? Ez fontos? Persze, hogy fontos. Mert aztán leapad egész az alapvonalig. Hogy megújítsa magát, igaz, Szonya? Talán majd eljön Párizsba és elmeséli. Vagy Washingtonba. Vagy New Yorkba. Hol vannak a többiek a rendszerében, Szonya? Azok, akiket szeret. A húsvéremberek az értékeikkel, a vágyaikkal, gyengeségeikkel. Mama, minden rendben? És hol az ön helye mindebben, Szonya? És hol van Kitty? Most mire gondolsz? Kicsim, hazamenjünk?
Velem ez a hosszúra nyúlt franciaországi hétvége a végéhez közeledik. Lehet, hogy én magam is belefáradtam, hogy idegenként éljek kívül a saját nyelvemen, környezetemen, azon, mi valaha bennem élt, bennem rezonált. Az érzelemvilágunknak, ahogy Szonya mondaná, szintén szüksége van egy nagyobb rendszerre, amelyben táplálják. Mindegy, hogy befalazzák-e a várost, vagy sem, te akkor is azokkal vagy összezárva, akiket ismersz. Tartoznod kell valahova. Hát persze, igaza van mindenben. Elképesztően okos. Még amit eddig nem értettem, az is a helyére került. Hát akkor... egyszerűen csak vágjak bele. Ez lenne az a bizonyos fordulópont. Te az asszony, én a férfi, és ez a világ. És ezt mind együtt alkottuk. Amott homokba fulló lépés, emitt egy idegen, és itt egy lekonyoló virág, az apáca, a táncos, és az angyalok védte világ, melyben óvó szárnyak terülnek fölénk, és erős karok vigyáznak ránk. Nem is tudom, hogy van tovább ez az átkozott vers. Magyar szöveg Szalai Anna, szakértő dr. Horváth Sándor, hangmérnök Metzger Zoltán, vágó Virág Éva, gyártásvezető Lajtai Erzsébet, szinkron